Vas Albert, üzenet haza. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen ború, örökkévaló, a víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen a sáskarágja is le a vetést, ha vakon túrja is a gyökeret, a világ fölött őrködik a rend. És nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak, az idő lemarja a gyomokat, a víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csongból virradó tavaszra új a erdő sarja győzedelmesen. És még mindig lesznek fák, mikor a rozsda, a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hamu hasznos anyaggá válik a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, ha egyenlővé is teszik a földdel, nemzedékek őrváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, és az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön 1000 új kőműves kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyéllel és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És üzenem a volt barátaimnak, kik megtagadják a nevemet, ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad, a kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak. Annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak, vigyázzatok és imádkozzatok. Valahol fönn, a magas ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok, s a víz szalad, de a kő marad, a kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek, jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Rikasszák már az égben fönn a rostát, s a csillagok tengelyit olajozzák szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, és miként hirdeti a Biblia, megmérettetik az embernek fia. És ki mint vetett, ugyanúgy arad. Mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad.